Csinálnál majd egy sára? Tánckól, Hello. Jogú város vezetése nevében nagyon sok szeretettel köszöntöm Önöket a Siketek Világnapján. Tisztelt Hölgyeim és Uraim! Kedves hallgatóim! Talán Önök is megfigyelték már, hogy az ilyesféle köszöntő beszédeknél a megszólítás az udvariassági formula kötelező része. Azonban most én nem véletlenül használtam a hallgatóim kifejezést. Azért, mert ezzel is azt szerettem volna hangsúlyozni, hogy a siketség nem törvényszerűen jelenti azt, a hallgatás és nem feltétlenül jelenti azt az odafigyelésre és a hallgatásra való képtelenséget, és nem jelent teljes, legyőzhetetlen elzártságot a világtól a tökéletes csend birodalmába. Azt hiszem, hogy mi, halló emberek, félünk a csendtől. Ezért hangokkal és zajokkal vesszük körül magunkat.
És talán nem tudjuk azt, amit Teréz anya tudott. Nem tudjuk azt, amit Teréz anya tudott, azt, hogy az Úr a csendességet szereti, és a csendesek barátja. Hiszen gondoljunk csak bele, hogy a fák, a virágok és a fű is csendben nől. A csillagok, a hold és a nap is hangtalanul jár az égen. És azt hiszem, hogy minél nagyobb hangzavar és zaj vesz körül minket, annál inkább vágyakozunk a csendre. Arra a csendre vágyakozunk, amely tiszta és áldott. Olyan csendre vágyakozunk, amely közelebb hozza egymáshoz az embereket. A szeretet csendjére, hiszen ha jobban belegondolunk, csak azok tudnak egymás mellett csendben ülni, akik valóban szeretik egymást és összhangban vannak. A siketember azonban nem fél a csendtől, és talán nem is vágyakozik rá, hanem benne él és vele él. Nem ő választotta a csendet, hanem a csend választotta őt. Ettől függetlenül azonban ugyanolyan ember, mint mi hallók. Ugyanúgy szeret, gyűlöl, fél, remél, érez és gondolkodik. És hogyha mi halló emberek vesszük magunknak a bátorságot, és megpróbálunk kommunikálni a siketemberekkel, akkor azt hiszem, hogy megértjük a szív igazi üzenetét, amely nem a dobbanás, hanem a dombalások közötti tiszta csend. Köszönöm szépen, hogy meghallgattak, és kívánok Önöknek a mai napra tartalmas időtöltést, jó szórakozást. Hol vagyok, én volnék a megyei elnök. Most 1952-től egészen idáig 2011-ig 59 éve, hogy működik a szövetség Bács-Kiskun megyében. Egy év múlva lett 60 éves jubileumi ünnepünk. Köszönöm szépen! És itt, hogyha véget ért a program, akkor utána a szövetségbe át lehet vonulni. Nem reggelig tartó buli lett, hanem csak éjfélig. Úgyhogy ennyi, köszönöm szépen! Következő fellépővel kapcsolatban
Pécsi Tánccsoportnak, hogy a zene hiánya nélkül is